Na hát sziasztok! Már sokan kérdeztétek, hogy mi újság ezzel a random nappal kapcsolatban. Hát annyit tudok mondani, hogy mindenképpen szeretném megszervezni, csak kisebb akadályokba ütköztem, meg van egy-két ötletem még ezzel kapcsolatban, hogy lehetne minél jobb és minél faszább ez az egész. A lényeg az, hogy mindenképpen tervezem, és számítok rátok, számítok arra, hogy ugyanúgy eljöttök, és hogy jó sokan leszünk, mert pont ez miatt igyekszem változtatni a dolgokon, hogy minél színvonalasabb és minél komolyabb rendezvény jöhessen létre. Egyéb más dolgokkal kiegészülve, Zolin kívül még más tetoválókkal még pluszba. Szóval vannak itt tervek, azok mindig vannak. A lényeg az, hogy örülnék neki, hogyha sikerülne idén is. Hát körülbelül ilyen június közepe, július eleje, vége, franc se tudja, az is lehet, hogy még augusztus lesz belőle, igazából semmi extra dolgot nem tudok nektek ezzel kapcsolatban mondani, mert még nagyon-nagyon kezdetleges a szervezés, olyan, mint hogyha most csinálnám először, pedig tudom, hogy ez lesz már a harmadik ilyen gyűjtögetős téma. Na mindegy, a lényeg az, hogy szurkoljatok, meg ami a leglényegesebb, mivel a kommunikáció ezeken az online felületeken zajlik, ezért mindenképpen szeretném, hogyha követnétek a YouTube-on, és osszátok meg ezt a videót is, hogy minél több emberhez eljusson az információ. Köszönöm szépen, sziasztok!